neked mi a feladatod jelenleg a gazdaságban? Jelenleg a pincészetnél a szállítás és a szállítások akadálymentes lebonyolításáért felelek, illetve belföldi és külföldi rendezvényeken, boros eseményeken, kitelepüléseken személyesen képviselem a pincészetünket. És hogy gondolod, hasznosak a kitelepülések? És az, hogy különböző borbemutatókon részt veszünk? Véleményem szerint rendkívül hasznosak, főleg úgy, hogy házon belül, hogy úgy fogalmazzak, egy családtag részt tud venni a rendezvényeken. Ez pozitív visszajelzés szerintem a vendégeinknek is, és még nagyobb bizalmat ad a részükről a pincészet felé. Nemzetközi borkiállításokon észleled-e azt, hogy ismerik a magyar bort? Hála Istennek tapasztalom, hogy nagyon sokan keresnek magyar bort külföldi kiállításokon, és ami még nagyobb pozitív tapasztalat az az, hogy kifejezetten a Tummerer pincét keresik ezeken a rendezvényeken, ahol mi is megjelenünk, és ez számomra egy pozitív visszajelzés. Te, mint fiatal, hogy látod, van érdeklődés a fiatalok körében a borok iránt? Szerencsére van, igaz, egy kicsit háttérbe szorulnak már az idősebb generáció borfogyasztási szokásaihoz képest, viszont azt veszem észre, hogy érdeklődnek a borfogyasztás iránt, ez természetesen a kultúránk része, úgyhogy valószínűleg ez is benne van a dologban. Azt még hozzá kell tennem, hogy a fiatalok, az én generációm főleg inkább a fiatalos, könnyedebb fehér borok iránt érdeklődnek, nem pedig a testesebb, fahordós, élelésű vörösborok iránt. Ahhoz még egy kicsit, mint egy jó vörösbornak nekünk is érni kell. Személyesen neked milyen a viszonyod a borhoz? Szoktál bort fogyasztani? Természetesen szoktam bort fogyasztani. A munkámból adódóan is kötelességem megkóstolni a bort, mielőtt kitöltöm a vendégeknek, és eldönteni, hogy az megfelelő hőmérsékletű-e, fogyasztható-e, illetve hogy nincs-e dugó problémája. Úgyhogy igen, szoktam bort fogyasztani, és jó kapcsolatot is ápolok a borral és a borfogyasztással. És a Tummerer borral. És a Tummerer borokkal meg főleg. Ha borfajtát választasz, melyiket részesíted előnyben? Mint ahogy az előbb is említettem, a fiatalok és közte én is inkább a fiatalos, könnyű fehérborokat részesítem előnyben, ezért nekem a kedvenc borom nem egy fajta bor, hanem egy küvé, ami pedig nem más, mint az egri csillag, klasszikus. Családtagként milyennek találod a Tummerer pincészet történetét? Rendkívül inspirálónak és motiválónak találom, és hálás vagyok az életnek, hogy egy ilyen remek ember volt a nagyapám és a nagymamám, akikbe fel tudok nézni, és amikor kell, erőt tudok meríteni, és ez úgy gondolom, hogy ez a szellem az egész családunkat átjárja, és mindenkinek motivációt tud adni.